...2016. február 6-án szombaton ismét egy napra Magyarország cselgáns fővárosává vált Nagykőrös, hiszen több hónapos szervezőmunka és előkészületek után immár második alkalommal rendezett nemzetközi cselgáncskupát a helyi Kőrös Judo ese. Nem túlzás állítani, a tavalyi hagyományteremtő szándékkal megszülető első Kőrös Judo kupát az idei szinte minden téren felülmúlta. A számok nyelvén értve a tavalyi 420 gyerek után idén egészen pontosan 526 judós indult a különböző kor- és súlycsoportokban. Hivatalosan a kupát a klub elnöke és egyben edzője dr. Hajdú László nyitotta meg, aki beszédében üdvözölte a megjelenteket és kiemelte, hogy az idei verseny még színvonalasabb, nagyobb létszámú lett, mint az első Kőrös Judo kupa. Szintén a megnyitó keretein belül Nagykőrösváros judo sportjának támogatásáért külön díjjal ismerték el a szervezők Fehér Jánosné Sárika néni, Sósné Fehér Gyöngyi, dr. Cira Szabolcs, Tóth László, Pap Zsolt, Pomázi Péter, Lantai Zsolt, Jónás Pál és Hatvani József munkáját. A versennyel kapcsolatban szinte azt tudom mondani, hogy csak pozitívumokat hallottunk, viszont mind a versenylebonyolítás nagyon gördülékenyen ment, a kiszolgálás, eredményhirdetés is tökéletesen működött, úgyhogy reméljük, hogy ez továbbra is így fog folytatódni. Ami külön öröm számunkra, hogy a kupát idén is még tudtuk elhozni, én már csak 34 indulóval, ami körülbelül 10-15 fővel kevesebb, mint tavaly volt. A nagykőrösi Kossuth Lajos általános iskolában zajló esemény ismét a Kőrös Judo család összefogásának sikere, hiszen szülők, nagyszülők, barátok, támogatók tettek annak érdekében, hogy újra ilyen remek verseny valósulhasson meg. Rengeteg szülő, gyerek, idősebb gyerekek, akik ugye ezen a versenyen nem indulhattak, mivel hogy korosztályban már kinőttek, rengeteg szülő részvételével, mindenféle téren, akár büfé, akár rendezés. Legfőképpen Kornyik József úrnak tudnám a munkáját megköszönni, aki az elejétől kezdve rettentő nagy erőfeszítésekkel és már hónapokkal ezelőtt elkezdte a készületeket a verseny lebonyolításáról, tehát Facebookon mindenhol próbálta reklámozni, promotálni a versenyünket, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönjük neki, mert azt gondolom, hogy nélkül nem jöhetett volna létre ez a verseny. A 43 klub önmagában is országossá tette a versenyt, de a nemzetközi jelző még inkább releváns a második Kőrös Judo kupára, hiszen 10 különböző egyesület nevezett a határon túlról. Lesz-e harmadik Kőrös Judo kupa, és hogyha lesz, akkor mit változtatnátok? Nagyon-nagyon szeretnénk, és azt gondolom, hogy lesz is. Ha minden tervünk megvalósul, akkor jövőre már egy kétnapos rendezvényt szeretnénk létrehozni. Egyrészt azért is, hogy egy napra ne ennyi fővel tudjunk indulni, és a versenyünk hamarabb be tudjon fejeződni. A másik oka pedig az, hogy esetleg még egy másik korcsoportot is bele tudnánk hozni, és ezáltal egy ilyen
kisebb judo fesztivál tudnánk a évfordulónkra való tekintettel. 15. évfordulója lesz az Egyesületünknek a megalakulásának, és ennek örömére szeretnénk egy ilyen judo fesztivált létrehozni, amely 2 napos rendezvény lesz. A jól sikerült rendezés mellett a sportsikerek sem maradtak el hazai részről, hiszen a nap végén óriási küzdelmek után ismét a Kőrös Judo Ese vihette el szoros versenyben az összetett csapatbajnoki címet.